Sziasztok! 2024. június 15-én ellátogattunk a 4. alkalommal megszervezett mezőkomáromi bornap és motoros találkozóra. Az eseményre idén is sok motoros érkezett az ország különböző pontjairól. A gyermekeket édességgel, vatta cukorral valamint népi játékokkal várták. A büfésátrakban támogatói egyensült kolbász, lángos, hotdog és palacsinta vásárlásra is volt lehetőség. A tavalyi évhez hasonlóan idén sem maradhatott el a motoros felvonulás, amelyre a község lakói közül többen is kilátogattak. A délután folyamán a sportpálya melletti kisúton Erdős Csaba és Erdei Balázs kaszkadőr show-val szórakoztatta az érdeklődőket. Az esti műsor keretein belül fellépett többek között a Bestiák, akik retro hangulatot varázsoltak a szórakozni vágyóknak. Őket követték a LED Show Fénycirkusz társulat tagjai egy hangulatos műsorral. Ha kíváncsi vagy még több videóra az eseménnyel kapcsolatban, nyomj egy lájkot, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornánkra.